A mai videónkban a jellegzetesen mediterrán karakterű ősz típusú hölgyekkel foglalkozunk, ilyen például Julia Roberts, vagy Eva Mendes, vagy Jennifer Lopez, vagy a mi Viking, akin láthatjátok, hogy őzik-e szemmel, gyönyörű szép gesztenyés barnás hajtónusokkal, egy igazi mediterrán szépség, ennek megfelelően a palettáját is így alakítottuk ki. Mi az, ami igazából az őszöknek jól áll? Hát természetesen a földszínek, az őszi avarszínek, a sejtelmes, vizes, csillogású ásványok, és természetesen minden, ami a gasztronómiában finom, az igazi jó vörös bor árnyalatok. Természetesen az őszökből nagyon sokféle van, elmehetünk egészen a tél határáig egy ilyen nagyon kontrasztos, sötétbarna, világos bőr kontrasztjából összeálló sötét ősztől, a nagyon szép és nagyon homogén gesztenyés középbarnákból összeálló közép őszig, és aztán természetesen eljuthatunk majdnem a tavaszig egy ilyen világos, aranyos fényű, lágy ősztípushoz. Amit meg kell jegyezni az az, hogy természetesen az őszök esetében a hajszín mindig barnás, vöröses, rezes, egészen a csokoládéig. A szemszín lehet barna, lehet mogyoróbarna, lehet zöld, olivazöld vagy kék, és a bőrszín pedig mindig a béstől egészen az oliváig, egészen a mediterrános, olaszos, görögös bőrszínekig is terjedhet. Amit kerülni kell általában az őszöknek, azok a nagyon halvány, elhaló pasztelszínek, ami ugye a nyaraknak nagyon jól áll, de az őszöket inkább megóvnék tőle, viszont amiben remekül mutatnak, azok a pirosak, a pirosnak nagyon sok árnyalata, egészen a burgundiig, a tégláig, a terrakottáig, a különféle cserépszínezetekig, és természetesen a barna hajhoz, a vöröses barna hajhoz nagyon jól szokott mutatni az őszökön a zöld. A palackzöldtől, a smaragdzölden át egészen a lombzöldig, sőt a világos őszök esetében akár a pisztácia vagy a borsózöld árnyalatáig is. A kékek esetében azt tudom mondani, hogy az őszök inkább a farmeresebb, olajosabb kékeket viseljék, de a különféle páva árnyalatok, tehát a zöld és a kék és a lila közötti tónusok is nagyon szépek és nagyon nemesek lehetnek az ősz lányokon.